Türkmenisztán egy tengerparttal nem rendelkező állam Belső-Ázsiában, melynek határait nyugaton a Kaszpi-tenger, észak-nyugaton Kazaksztán, észak-keleten Üzbegisztán, délen Irán és Afganisztán alkotja. Határszakaszainak összes hossza 3736 km, melyből Üzbegisztánnal 1621, Iránnal 992, Afganisztánnal 744, Kazaksztánnal 379 kilométeren határos. Teljes területe 488.104 négyzetkilométer, amivel Ázsia 16. legnagyobb területű államának számít, népsűrűsége 14 fő per négyzetkilométer, lakossága egy 2023. szeptemberében kelt népszámlálási becslés alapján 6,5 millió fő, fővárosa Asgabat, az egyfőre eső GDP aránya 12.459 USA dollár, amivel a közepes jövedelmű államok sorát szélesíti. Érdekesség vele kapcsolatban, hogy a legnagyobb kiterjedése nyugat-keleti irányban 1100, észak-déli oldalról tekintve pedig 650 km. Ha a szovjet éra idején az unióba bevett államok területét tekintjük, akkor Türkmenisztán a negyedik legnagyobb területű állam volt egykor a rangsorban, hiszen etéren csak három ország, Oroszország, Kazaksztán és Ukrajna előzte meg. Az állam 1991. október 27-én a Szovjetunió felbomlását követő időszakban alakult meg, és létezését 1991. december 8-án ismerték el hivatalos keretek között. Türkmenisztán természetföldrajzi szempontból három nagyobb egységre, a Karakum, Turáni mélyföld és Kopeddág hegységre osztható. Ismerkedjünk meg hát az állam három nagy természetföldrajzi egységével röviden. Türkmenisztán területe szinte teljes egészében sivatagi régió, hiszen 70%-át a Karakum sivatag teszi ki. A sivatagról azt tudni érdemes, hogy Ázsia 5. legnagyobb sivatagi tájegysége, amely mintegy 350.000 négyzetkilométeres alapterületen, 500 km szélességben és 800 km hosszan fedi le. Határait északkeleten a Kizilkum, északon az Amudarja és az Aral-tó, nyugaton a Kaszpi-tenger képezi. Területét a Szovjetunió kiterjedt öntözési törekvéseinek árán az Aral-tó csatornázásával összefüggő tómeder csapolás során nyerte el, melynek következtében a tómeder helyét fokozatos terjeszkedése során egyre inkább átveszi az Aral-kum sós mocsarat rejtő sivataga. A terület egyébként alkálifém és sókőzetekben kifejezetten gazdag, mely közetfajták az öntözött területekről mosódtak a sivatagos medencébe. Maga a Karakum egyéb iránt kőola és földgáztelepekben is bővelkedik, és ugyancsak itt található a világ legnagyobb kénylelőhelye is. A folyamatos földgázkitermelésnek azonban máig jól látható jele van a területen, ami pedig nem más, mint a megközelítőleg 20 méter mélységű Dzervezse kráter. Az állam középső részén helyezkedik el a Kazaksztánnal és Üzbegisztánnal közös politikai területén végighúzódó, nagyjából 2 millió négyzetkilométeres területen elterülő süllyedék területe a Turáni-alföld. A tájegység felszíne enyhén hullámzó képet fest elénk, melyet hegységek, fennsíkok és síkvidékek szabdalnak, s nem melleslege területet laza harmadidőszaki homokfelület borítja. Az Alföld azért is kiemelten fontos tája Türkmenisztánnak, mert főként nagy sivatagi régiók találhatók rajta,
melyek közül megemlítendő a Kizil és az imént említett Karakum. A terület átlagos tengerszint feletti magassága egyéb iránt 100-200 méter, és felépítése alapján pedig lefolyástalan területként van jelen a türkmén térképen. Türkmenisztán utolsó nagy természetföldrajzi tájegységét a türkmén Karaszáni hegylánc, vagy ismertebb nevén Kopet-Dag hegység alkotja. A hegyvidék a türkmén-iráni határon húzódik nagyjából 650 km hosszan, és főként Alsó-Kréta, illetve jurakori kőzetek építik fel. A Kopet-Dag a miocén és pliocén kor idején gyűrődött fel az alpi orogenezis lévén, ami az arab és iráni lemez ütközésével és a Tétis-óceán összezáródásával járt együtt. Maga a hegyvidék egyébként homokfövennyel, meredek lejtőkkel és szakadékrendszerekkel szabdalt régió, mely emellett tektonikusan is aktív, így mindennapos problémát jelentenek a környező települések lakóinak számára a sokszor pusztító erejű földrengések. E szempontból a legemlékezetesebb szeizmikus mozgás 1948-ban következett be Asgabat térségében, amikor is egy, a Richter skála szerinti 7,3-es erősségű lökés hullám szinte a földdel egyenlővé tette a türkmén fővárost. Ami még természetföldrajzi szekciónk végén kiemelt főszerephez jut az az, hogy mivel az állam nagyrészt sivatagi régió, amint erről az előzőekben már szó volt, így szinte teljes egészében lefolyástalan területet képez Ázsia térképén. Ebből az következik, hogy vízrajzi szempontból nagyon kevés folyó és tó található felszínén, melyek közül a leghosszabb az Amu-Darja, aminek teljes szakasz hossza 2620 km, és vízgyűjtőjének teljes területe pedig 227.000 négyzetkilométer. Türkmenisztán éghajlati szempontból igen összetett klímával rendelkezik, hiszen az őt jellemző, főként szubtrópusi sivatagi éghajlat mellett előfordul kontinentális és hegyvidéki klíma is területén. Ehhez mérten a nyár a május és szeptember közötti intervallumban érhető tetten, és meglehetősen száraz, forró jellemvonásokat mutat, míg telei ezzel szemben az északi részek kivételével, amelyek esetében hűvösek és nyírkosak, enyhék, kevés csapadékkal. Ez magával vonja azt, hogy az évi csapadékmennyiség átlagosan 300 mm körül mozog, de akadnak olyan területei is, ahol ez az érték bőven 100 mm alatt tanyázik. Az évi középhőmérséklet értékei szintén eltérők az ország egyes pontjain, ami azt jelenti, hogy nagy átlagban 0 és 20 Celsius fok között ingadoznak, azonban előfordulnak fagypont alatt lévő és extrém forróságok is a térségben. Ehhez mérten a valaha volt legmelegebbet és hidegebbet Türkmenabat városában mutatták a hőmérők, ugyanis ebből kifolyólag 1983. július 23-án extrém plusz 50,1 Celsius fokos forróságot, a leghidegebbet pedig egy decemberi napon mérték, amikor is mínusz 23,8 Celsius fokot regisztráltak területén. Türkmenisztán térsége ásványanyagokban meglehetősen gazdag, ugyanis felszíne főként gipszet, jódot, ként, kőolajat, földgázt, sót és foszfort rejt magában, valamint előfordul még mészkő, bróm és vasérc is, amire kiépült ipara. Ennek megfelelően a türkmén nép főként vegyiparral, cementgyártással, textilipari cikkek előállításával foglalatoskodik. Az a bányászattal kapcsolatban leszögezendő, hogy legfontosabb exportcikkei közé tartozik a kőolaj és földgáz,
és utóbbiból ráadásul 50 trillió köbméter feltérképezett készlettel rendelkezésükre. Az ipar mellett a másik legfontosabb húzóágazatot a mezőgazdaság adja, hiszen művelhető földterületének legnagyobb részén a textilipar számára nélkülözhetetlen növény a gyapot termesztésével foglalkoznak. Emellett kiemelendő termesztett növényei közé tartoznak még a gabonafélék, búza árpa rizs, a zöldségfélék, vöröshagyma paradicsom görög dinnye és sárgarépa, a haszonnövények, cukorrépa és a különféle gyümölcsök, sárga barack alma szőlő, a burgonya, cukornád, valamint az olívabogyó. E vonalon tovább haladva szintén lényeges még állattenyésztése is, hiszen sztyeppe vidékein elsősorban szarvasmarhát, tevét, lovat, baromfit és kecskét, méztermelési célzattal pedig méheket nevelnek. Türkmenisztán népességföldrajzi szempontból elmondhatja magáról, hogy lakossága meglehetősen összetett népcsoportokból tevődik össze, azonban ennek ellenére a legnagyobb, 85%-os arányt az anyanyelvi lakosok a türkmének képviselik területén. A türkmének mellett azonban előfordulnak tatárok, oroszok, üzbégek és törökök is térségében. Hivatalos nyelve a türkmén, de alkotmányának értelmében elfogadott üzleti nyelvként használatos az orosz nyelv is. Vallási szempontból az ország egyfajta autokrácián épülő jogrendet követ, melynek legérdekesebb egysége a szabad vallásgyakorlás kérdése, mivel kormánya szigorú ellenőrzés alatt tartja a vallási csoportokat. Ebből az következik, hogy erősen korlátozza a szabad vallásgyakorlatot, és az itt élő hitközösségek vallásuk illegális gyakorlására kényszerülnek. Ebből fakadóan erős akadályoztatásba ütköznek például a protestáns felekezetek, de ugyanilyen körülményeknek örvendenek a Jehova tanú és a Krisna hívők közösségei is. És most, ezennel elérkeztünk a Türkmenisztánnal kapcsolatos földrajzi ismertetőnk végére, aminek keretei között nem maradt más hátra, mint ismertetni az ország legnépesebb városait, melyek a következőképp alakulnak. Asgabat 1.030.063 fő, Türkmenabat 253.000 fő, Dasgorusz 210.000 fő, Balkanabat 139.000 fő, és végül, de nem utolsó sorban, Mari 126.141 fő.